az István a király című opera lemezfelvételén járunk. Rock ide, rock oda, ez nekünk egy nagy ajándék és egy hatalmas jó kirándulás. A Szörényi-Bródi szerzőpáros rock operáját Gyöngyösi Levente zeneszerző alkotta újra operai hangszereléssel. Az egyáltalán nem egyszerű mű rögzítésének utolsó napján is tempós munka zajlik. Egy óra alatt 5 perc hasznos anyagot kell tudni fölvenni. Gyöngyösi Levi nagyon-nagyon színes kísérletet írt hozzá, de ez néha nagyon raffináltan ritmikus. A művelet bonyolult, részenként rögzítik, és egy emeleti stúdiófülkében ellenőrzik az egyes részeket. Az István még megszólalna, és akkor ott hagyjuk abba majd a fölvételt. Bár javítja a szólamonkénti hangzást, sőt járványügyi szempontból is indokolt, de meg kell szokni a művészeket elválasztó plexi falakat. A zenészek nagyon nem hallják egymást. Én is nehezen hallom az énekeseket. Tehát a munkának egy jó része arról szól, hogy fölhozzuk magunkat nullára. Az eredeti műben kísérő 5-6 rockzenész szerepét egy nagyjából 60-70 tagú szimfonikus zenekar veszi át, ami bravúrt igénylő művészi feladat. A zenekari anyagot és a dalokat 5 nap alatt vették fel, a kórus később erre énekel rá további 3 alkalommal. A stúdiófelvétel a tökéletességre törekvés és a mondani való között lavíroz. Most éppen az énekes hibázott, aztán elszakadt a kábel, kikapcsolt a gép, aztán egy hangszeres hibázott, vagy ilyesmi. Ó, te Isten! Akár el szokja csinálni, hogy ott kell, a mondani valót nem szabad elveszíteni. Terhet, miért fordított kopányt ellenem? Amikor az emberek majd otthon beteszik a CD-t, meghallgatják, mögötte legyen a lélek is. Számomra például ez a legnehezebb. Komlósi Ildikó Saroltként ezúttal is a fiához, Istvánhoz énekelt szakaszba élte bele magát legjobban. Édes fiam, ebbe. Egy anya mindig anya marad, színpadon, színfalak mögött is, és... Nekem ez a legszebb, amit tényleg a Bródi Szörényi írt. A különleges zenei anyagot tartalmazó lemez az opera saját gondozásában az Eiffel Műhelyház márciusra tervezett hivatalos átadására készül el.